Nem tudom más, hogy van ezzel, de én szerelmes vagyok a csillagokba. Bár nem tudom mi az, hogy szerelem, csak sejtem, hogy valami nagyon szép és egyszerre szomorú dolog lehet. Olyan, ami könnyed csal az ember szemébe, mert annyira szép. Az ember szíve kinyílik, mint a rózsa, Szent János napkor, és kiszorít belőle minden csúnyaságot és minden igaztalanságot. Az ember elfelejti magát, Elfelejti azt, hogy máskor minden gondolata, minden érzése csak önmagára vonatkozott, amelyekben minden más szereplő csak másodlagos szerepet kapott. És ha az, aki iránt szerelmet érez most, mindennél fontosabbá válik a számára. Az egyetlenné, aki a saját életénél is fontosabb. Hát valahogy így vagyok én is a csillagokkal. A nap és a hold nem sokat mondanak nekem. Csak vannak, és kész. Közömbösek a számomra, bárha jól meggondolom, ők a világ királya, Janik, kik nélkül nem lenne semmi sem. Élet meg a legkevésbé. De a csillagok, a csillagok azok mások. Éjjelent, amikor már elcsendesült a város, és az utcákon sem rohangálnak idegbajos emberek és bűzös autók, kinyitom a szobám ablakát. Felnézek az égre, és egy pillanatra behúnyom a szemem. Aztán hirtelen kinyitom, s ekkor elém tárul a végtelenség. Beleszédülök a határtalanság sejtelmébe is mindent, de mindent elfelejtek ekkor, ami rossz, ami fájdalmas volt az elmúlt napon. Minden olyan jelentéktelenné, olyan törpévé zsugorodik a csillagos égboltal összehasonlítva. S valami olyat érzek, átsuhanni rajtam, amelyet nem, nem tudok elmondani. Maga az univerzum áramlik belém, s könnyek gördülnek le az arcomon. A kisfiú, mint minden reggel, most is a busz megállóban áll és a buszra vár, mely egészen az iskoláig viszi. A busz mindig zsúfolva van, kényelmetlen és sokszor büdös is. Kövér, nagyhangú emberek utaznak rajta, meg fáradt arcú, mogorva munkások és sóhajtozó nyugdíjasok. Őt állandóan lögdösig taszigálják, és akkor sem mer leülni, ha egészen véletlenül akad egy szabad hely is, mert minden helyre ezernyi fáradt megtörtest vadászik, aki öreg és beteg és nyomorult, de legfőképpen felnőtt, és a felnőtteknek át kell adni a helyet. De az iskola sem különb. A kisfiú nem szereti az iskolát, katt ahol az órákon hátratett kézzel kell ülni és feltartott újra jelentkezni és kényelmetlen ostobak kérdésekre válaszolni. Nem szereti a kemény padokat, ahol moccani sem szabad, a komor szintelem betonudvart, ahol tilos futkározni. Az iskolában minden tilos, ami jó. A kisfiú mindezeket nem kedveli, bárhogyan is szeretnék a szülei és a tanárai. Ő odaszalad az ablakhoz, ha egy szép madarat lát elrepülni előtte. Ő hangosan nevet és boldogan kiáltozik a szünetekben, ő lehajtja a fejét a padra és elalszik a álmos. Ő színes virágokat rajzol a táblára, s különös fogalmazásokat ír, melyeknek se füle, se farka. Ezért az iskolában rossz gyereknek ta te számít. Tele van beírással és fekete ponttal az ellenőrzője s naponta hallja nyolcszor, tízszer is, édes fia, mi lesz így belőled? S a kisfiú ilyenkor szomorú és köncsillan a szemében. Hisz tudja, hogy a felnőtteknek nincs igazuk. Nem érzi magát csirkefogónak, rossz gyereknek. Hogy is lenne az? Ő szereti az egész világot, barátja minden virág, a verebek, s a gerlék a téren, a szomszéd bácsi kutyája, a szél és az eső. Szereti osztálytársait, még tanárait is, hát még a szüleit. És aki mindenkit szeret, akinek ilyen nagy a szíve, az úgy lehet rossz gyerek. Ilyenkor a kisfiú csendben felkel éjjel, és óvatosan kinyitja az ablakot, hogy a szülei meg ne hallják. Felnéz az égre a csillagokra, és felszáradnak könnyei. Megvigasztalódik. A csillagok sejtelmesen hunyorognak rá s a végtelenség békéje elfelejteti vele minden gondját baját. Mert a kisfiúnak barátai a csillagok. A busz megállóban nem állt senki, csak ő. Ősz volt, aranyló október, szelít, szomorú bánat lebegett csendben a levegőben. A kisfiú elnézte a platánok kerengve hulló ezer színű leveleit, s az őszi az őszívébe is bekéreckedett. Eszébe jutott az iskola, a füstös zajos utcák, az ész nélkül rohangáló emberek, mely mind-mind kiáltó ellentétben állt ennek a tiszta reggelnek a megismételhetetlenségével. Megborzongott. Hirtelen fázni kezdett. Félt az iskolától és félt a várostól. A város hideg, a város könyörtelen, a város szívtelen. Ott nincsenek békésen kapirgáló tyúkok, vidáman pancsoló kacsák, erdők és mezők, rétek és messziségbe futó fasorok. A város a betonba merevedett értelmetlenség. Jó reggelt, kisfiú! Köszönt rá valaki a háta mögött. A fiú meglepetten és kisé ijetten fordult átra egy hosszú köpönyeges magas úr állt mögötte, és komolyan nézte a fiút. Mégis, mint a mosoly bujkált volna a szája szegletében. – Jó reggelt! – köszönt a kisfiú illedelmesen. – Te ki vagy? – Én varázsló vagyok. Felelte magától értetődően az úr, és fürkésző szemekkel nézte a kisfiút. A kisfiú most még jobban meglepődött. Erre nem volt felkészülve. Úgy érted, bűvész? A bűvészek csalók és kóklerek, semmi közöm hozzájuk, én igazi varázsló vagyok. De hát varázslók csak, csodálkozott a kisfiú, de közben már valahogy sejtette, rendkívüli dologba csöppent. Most nehogy azt mond nekem, varázslók csak a mesékben vannak, te okosabb vagy ennél. Kérlek, ne mond kétségbe a létezésemet, mondta a varázsló. Ó, ne haragudj, ilyet meg kissé a fiú, mert nem akarta megsérteni az urat, aki lehet, hogy tényleg varázsló. S velük az ember nem minden nap találkoztat az életben. És honnan jöttél? Innen, onnan, minden önnen. Felelte rejtélyesen a varázsló. De leginkább egy messzi csillagról. Ott van az én otthonom. Ó, szóval egy másik bolygóról jöttél, ámult a fiúcska. – Messze van az a bolygó? – Ahogy vesszük, űrhajóval, meg ilyen ócska-tragacsokkal elképzelhetetlenül messze. – De ha felébred bennem a hombágy, és felidézem magamban kedves bolygóm képét egy szempillantás, s már otthon is vagyok. – Ennyi az egész. – Először jársz a földön? – kíváncsiskodott a kisfiú. – Először! – bólintott az úr. – És hogy tetszik? Rettentő, zajos és idegbeteg a bolygó, ami azt illeti. Vagyis inkább ti emberek. Nem szeretnék itt élni. Ennyi? Szomorodott el a kisfiú. Nem több. Holnap tovább is állok. Azt az Androméda köcsillagainak bolygói csodásak. És a virágok, a margaríták, a játszintok, a rózsák, a hegyek, a vízesések, az óceán, a hajnal és a szivárvány, azok sem tetszettek? Ötödrangúak a Betelgeuse látványosságaihoz képest. Legyintett a varázsló. Hallgattak. Az őszi napfény melege jólesően simogatta a kisfiú arcát. A fák sejtelmesen susogtak körülöttük. Titkos üzeneteket bíztak lehulló leveleikre. A távolban már hallatszott a közeledő autóbusz moraja. Ez a kisfiú eszébe juttatta a várost, az iskolát, mogorva tanító Megborzongott. Kérlek, ha lehet, vigyél magaddal. Mutasd meg nekem a csillagokat. Nekem barátaim a csillagok, s tudom, szívesen láttának. Mutasd meg azokat a csodás tájakat, amelyekről álmodni szoktam. Vigyél el innen. Biztos igazad van, még száz meg száz csodálatos világ létezik, melyek ezerszer szebbek ennél a szomorú földnél hadd láthassam meg őket, könyörgött a varázslónak. Legyen, bólintott a varázsló. Őszintén szólva, nem csodálom, hogyha el akarsz menni innen, de ez a bolygó skandalum. Széttárt a bőköpönyegét. A kabát bélése halványan foszforeszkált mint ha a csillagok hunyorogtak volna benne csalogatóan, mintha a kozmosz mélységei tárultak volna fel a maguk borzalmas nagyszerűségében a fiúcska előtt. A kisfiú megbűvölve hullott bele a kitárult végtelembe. Az autóbusz elhúzott a busz megálló előtt. Még csak nem is lassított, hiszen nem volt felszálló. Számomra a csillagok ugyanúgy élnek, mint a növények, az állatok, vagy éppen az emberek. Minden csillag egy személyiség, egy külön világ. Ahogy az űr sötét rapériája előtt járják méltóság teljes táncukat, abban az Istenek üzenetét fedezem fel. A csillagok körtánca, az Istenek kezenyoma az égbolton. Én szeretem és tisztelem a csillagok távoli nyugalmát. Bármi távol vannak, bármi elérhetetlennek és idegennek tűnnek, valójában a legszorosabban összetartozunk mi, emberek, az öreg földanyánk és a csillagok. S aki mindezek mögött áll, ki mindannyiunkban ott lapul, ő a legfényesebb csillag mindenek között, és ő az egyetlen. Megsokszorozódott tükörkép mindaz, mi még lenni látszik. Elmaradt mögöttük a föld tündöklő kéksége. A kisfiú visszanézett és búcsút intett a messzeségben eltűnő parányi bolygónak, amely lassan feloldódott a csillagóceán milliárd csillagcsepje között. A határtalan szabadság és a mámoros újongás érzése ömlött szét a kisfiúban. A kozmosz rémisztően magasztos távlatai a végtelen csillagmiriádok között suhantakat varázslóval, versenyt futottak az üstökösökkel, ezekkel a kósza jégi vándorokkal, rátértek a tejút fényévnyi széles szallagjára. Az a száguldás olyan könnyedén ment, mint máskor egy könnyű séta a réten. Csepnyi erőfeszítésébe sem került a kisfiúnak, aki kacagott örömében. A varázsló, mint egy idegenvezető, sorba bemutatta a nevezetesebb látnivalókat. Ez az Alfa Kentauri a tenapothoz legközelebb eső csillag. Más nevezetessége nincs. Az meg ott az az óriás vöröses csillág, a Betelgeuse. Félelmetesen szép higanyócán van az egyik bolygóján, tele különös ásványvirágokkal. Azok a csillagok meg, amint látod, nem szeretik a magányt. Huszon, harmincan is együtt élnek ők a plejádok. A csillagok énekelni kezdtek. A kisfiú elámulva hallgatta a leírhatatlan szépségű zenét, amely belőlük áradt. Mindegyikük más dallamot énekelt, s a millió és millió szól, amely tökéletes egységbe áradt össze, amelybe egyetlen diszonás hang sem vegyült. Elénekelték születésüket, gyermekkorukat, felnőtté válásukat, s halálukat is. A fiú tanúja volt egy-két csillag megdöbbentős, egyben félelmetesen idegen elmúlásának. Ahogy a magasztos lények elbúcsúztak a világtól, s átléptek a halál kapuján, annak szépsége minden képzeletet felülmúlt. De a fi látta a fiú a születésüket is, amint fellobbantak látszólag a semmiből, s friss erővel kezdték meg pályájukat a nekik kiszabott úton az andromédaköd, a Rák köd, a Magellán felhő, csillagbölcsők és temetők, időkutak és térforrások, észvesztő sebességgel forgó galaxisok, mindent elnyelő sárkánytorkú, iszonyatos fekete lyukak, a léttitkait féltékenyen őrző gigászik vazárok. A kisfiú nem bírt betelni a látványjal. Hosszú-hosszú ideig tartott ez az utazás, de egyszer így szólt hozzá a varázsló kisfiú, most már pihenni szeretnék, hazamegyek a bolygómra. Döntsd el, velem tartasz-e, vagy pedig inkább egy más helyen szeretnél élni. Bár az univerzumnak csak egy roppant kicsi részét jártuk be, mégis azt hiszem a temértékeddel mérve rengeteg szebbnél szebb világgal megismerkedtél. Akár melyiket választod, én oda viszlek. Bőven van, miből válogatnod, válaszd azt, ami neked a legjobban tetszett, s én elviszlek oda a kisfiú sokáig gondolkodott. Nehéz dolga volt, hiszen egy különös utazás során szebbnél szebb, különösnél különösebb világokat ismert meg, mely mind páratlan volt a maga nemében. Melyiket válaszza? Melyik legyen a kivételezett? És miközben így töprenget hirtelen fájó, eddig ismeretlen érzés szorította össze a szívét. Egy rég elfelejtett kép merült felemlékezetéből, a csendes őszi a lehullott, színes levelek között keresgélő, bókásan futkosó, vidám fekete rigóképe, melyet annyiszor elnézett reggelenként az iskola buszra várva. És az a kép, mint egy gátszakadás, tömegestül hívta elő a sűjesztőbe került emlékeket. Tavaszi réteg dízbe öltözött virágait, a völgyekben csobogó örök mozgó patakocskát, a kiserdőt, az ő kiserdőjét, ahol minden fát ismert, s mindegyikük a barátjának fogadta. A simára csíszolt, nagy kerek követ a hegytetőn, ahol vagy gyakran kiült egy meséskönyvvel a kezében. A falujában gondtalanul zsápogó kacsákat, s azt az egyet, amelyet annyi gonddal, annyi szeretettel felnevelt. A békésen káráló tyúkokat, s az embereket, akiket nagyon, de nagyon szeretett, szüleit, barátait, és az egész földet, mely most úgy hirdatlanul távol volt tőle valahol a láthatatlan messzeségben, egy eldugott galaktika jelentéktelen szukában. Isten tenyerén élünk. A fák, füvek, virágok, kövek, állatok és emberek testvéreink. S testvérünk a föld és az ég is, a nap, a hold csillagok. Mennyi szépség, mennyi bölcsesség lakik a világban. Sami rossz és hazug lenni látszik, az csak belőlünk, emberekből fakadhat. Isten kertében virágok vagyunk. Ha tiszták és szépek virágaink, a csillagok szívesen nézegetik magukat éjjelenként szírmaink tükrében. A napsugár bearanyozza a kelyhünk, s a pillangók bátran pihennek meg rajtunk. Gyökerünk az öreg kedves földetől eljárt, de virágunk a nap, s a csillagok felé nyújtózkodik. Híd vagyunk az ég és a föld között. Ha meghalunk, az égbe ültet át minket a gondos öreg kertész. A halál. De ha virágunk foltos és rossz illatú, mert hazug és önámító az életünk, akkor a csillagok szomorúan elfordulnak tőlünk. A napsugát sem tud felmelegíteni minket, csak a pillangók rémült rebbennek tovább rólunk. Elkorhadnak a gyökereink, és sehol sem találjuk otthonunk. Az ilyen virág elszárad, elkorhat, s a meghal, a szemét dombra kerül. Lenn a föld, és fenn az ég, s a kettő között mi emberek. Bennünk a föld, és bennünk az ég. Megtaláljuk otthonunk. A Föld. A Földre akarok visszamenni, ahonnan elindultunk. Vigyél vissza, kérlek, s én mindenért hálás leszek neked, amit megmutattál, és azért is, hogy hazavittél. Suttogta halkan a kisfiú. A varázsló nem szólt semmit, csak egy nagyot sohajtott. Ki tudja, mit gondolt magában. Átölelte a kisfiú, csak a következő pillanatban a gyerek mély álomba merült. Gyerekek, ki tudná megmondani, melyik a naprendszerünkhöz legközelebb eső csillag? Tette fel a kérdést a tanárnő. A gyerekek tanácstalanul néztek össze, senki sem tudta a választ. Ekkor egy kéz emelkedett bátortalanul a levegőbe. A tanárnő csodálkozva fordult oda. Tessék, mondjad! Az alfa kenta úri. Kilenc fényévnyire, felelte halkan a kisfiú. Nagyszerű, hol olvastad? Sehol. Ott is jártam egyszer. S felnézek az égre, már tudom, hol keressem, és ő is örömmel üdvözöl. Ő ott fent, én itt lent. Ilyen egyszerű az egész. Mert a kisfiúnak barátai a csillagok.